Na halihó, sziasztok! Üdvözlet mindenkinek! Köszöntelek benneteket a YouTube csatornámon, és ebben a mai videóban a csehszlovák hadseregben rendszeresített R4-es vevőkészüléket szeretném nektek bemutatni. Ezt a vevőkészüléket, hogyha Google-ban rákerestek, akkor leginkább az R4 Labe címke alatt fogjátok megtalálni. Legjobb tudomásom szerint itt tennék egy kis kitérőt a történelmi múltba. Tehát legjobb tudomásom szerint a Labe megjelöléssel magát a rádiórendszert azonosították, aminek ez a vevőkészülék is ugye részét képezte, de valahogy ezen a vevőn így rajta ragadt ez az elnevezés, úgyhogy innentől kezdve úgymond a rádiós történelmi hitelesség kedvéért én is ezt fogom használni. Dióhéjban akkor be is mutatnám nektek a rádiót. Korban nagyjából egy időben született az R326-os rádióval, ami ugye itt van. A 326-osról annyit kell tudni, hogy ezt a szovjet hadsereg a saját rádiórendszereik megfigyelésére használta. No, persze nem azért, mintha ezzel kerestek volna kémeket a katonáik között, nem, inkább ez a megfigyelés technikai jellegű volt, hogy miképpen megy át az adás, miképpen megy át az átjátszás az egyes tagállomások között, és a többi, és a többi. Hasonló célokat szolgált az R4-es vevőkészülék is a csehszlovák néphadseregben. Hogy pontosan kigyártotta ezt a készüléket, erről a különféle internetes rádiós fórumokon vitatkozni szoktak. Feltételezhetően a Tesla cég volt, azonban erre utaló matricákat, címkét, feliratot, felfestést én nem találtam a rádióban sem belül, sem pedig kívül, úgyhogy ezen a kis történelmi hiányosságon én most át fogok siklani. A rádió fő paraméterei 1,5-től 12,5 MHz-ig szolgál vevőként. Hivatalosan AM és CV, azaz távíró üzemmódban. Bizonyos helyen azt állítják, hogy alkalmas az SSB jelek vételére is. Ez azonban nem teljesen így van, tehát a rádió kapcsolás technikája az nem így lett kitalálva. Bizonyos módosítások elvégzése után, ami egyébként fönt van egy cseh nyelvű weblapon, ezt hogyha nem felejtem el, akkor a kommentbe megpróbálom be is illeszteni, itt a videó alatt a leírásban. Tehát ezen a cseh nyelvű oldalon van egy kis leírás, hogy hogyan lehet, nem azt mondom, hogy tökéletes SSB vevővé alakítani, de egy kicsit jobban használható vevővé, mint amilyen amúgy eredetileg a készülék. De meg kell hagyni, hogy AM és távíró üzemmódban tökéletesen működik. Tulajdonképpen hol is lehetne elhelyezni ezt a rádiót így képzeletben a rádiós sarokban? Leginkább, mint rövid hullámú műsorvevőt én azt tudom mondani. Én legalábbis ilyen célokra használom. Nézzük akkor a készüléknek a kezelőszerveit. Bocsánat, egy pillanat, itt leereszkedem a rádióhoz. Tehát itt van 2 darab antenna csatlakozó, ez a 2 csatlakozó ekvivalens, tehát belül párhuzamosítva vannak emlékeim szerint. Ennek utána fogok nézni a következő videóban. Ugye ezzel a hangoló eszközzel lehet antennát, a bemenőjelet maximumra hangolni. Ez itt a frekvencia pontosság finom beállítására szolgál. Ez itt maga a hullámváltó, tehát ez nem úgy működik, hogy mint egy ilyen Jaxley kapcsolót, hogy átforgatjuk a 2-es állásba és ott marad, nem, hanem egy teljes fordulatot kell leírni vele, óramutató járásával megegyező irányban, vagy az óramutató járásával ellenkező irányban, tehát mutatom például a 2-es átváltás az így néz ki, 2,3-tól 3,5 MHz-ig, forgatunk rajta egyet, akkor beugrik a 3-as pozícióba, a 3-as sávon 3,5-től 5,3 MHz-ig megy, forgatunk rajta még egyet, 4-es pozícióba ugrott, a 4-es sávon 5,3-tól 8,2 MHz-ig megy,
és végül az 5-ös pozíció, az 8,2-től 12,5 MHz-ig van, és ha tovább forgatjuk, akkor visszaugrik a kezdőállapotba az 1-esre. Itt található a fejhallgató kimenet, 4000 ohmos kimenet. Itt most felhívnám a figyelmet, hogy bár az előbb megmutattam a 326-ost, de nem egyezik meg annak a fejhallgató impedanciájával. Ennek a rádiónak egy eltérő típusú és impedanciájú fejhallgatója van. Itt található a vonalszintű kimenet, amit nem unalmamban satíroztam át, hogy a 600 helyett 6 ohmot mutasson, hanem, mint mondtam nektek, ezt AM műsorszóró műsorvevőként használom, viszont egy kicsit kényelmetlen a merev katonai fejhallgatóját használni órákon keresztül és úgy zenét hallgatni rajta. Ezért belenéztem a kapcsolási rajzába, és arra jöttem rá, hogy belül az audio kicsatoló transformátornak több olyan pontja is van, ami amatőr szempontból egy kicsit szimpatikusabb. Például van benne gyárilag egy 5 ohmos kivezetés, mármint magán a trafón, azonban a rádión ez az 5 ohmos kivezetés sem az előlapon, sem pedig a hátlapján nem található meg, nem került kivezetékelésre. Úgyhogy én annyit csináltam, hogy az itt található 600 ohmos kimenetet erről a két ajzatról belül leforrasztottam, leszigeteltem, gyorskötőzővel félrefogadtam, és helyette az 5 ohmos kimenet lett ide kikötve. Így egy bármilyen mai modern hangszórót rá lehet kötni, és külső hangszóróként már ideális műsorvevőként funkcionál, ezt majd a későbbiekben meg is fogom mutatni egy másik videóban. És ezért lett lesatírozva a 600, úgy, hogy 6 ohmot mutasson. Jó, oké, a 6 nem 5, de így legalább tudom, hogy ez egy átalakított kimenet, és még sincs ide ráfirkálva alkoholos filcál. Ez ugye, mint a felirat is mutatja, egy sávszélesség állító. Ez a kis kapcsoló arra szolgál, hogy ez a kis műszer éppen mit mutasson. Lebegtető oszcillátor az ugye a távíró üzemmódhoz van, lehet fölle tekergetni, van egy középállása. Ez pedig gyakorlatilag itt a fő üzemmód kapcsoló, tehát így van a készülék kikapcsolva, készenlét állásban gyakorlatilag működnek a csőfűtőkörök, viszont az anód feszültségek és egyéb feszültségek nincsenek meg. Érdemes így ebben az üzemmódban bekapcsolni a készüléket és hagyni egy pár percig, és gyakorlatilag utána lehet az egyes üzemmódok között váltani. Van egy hitelesítő üzemmódja is, ilyenkor a skálán egy adott kis ponthoz kell beállítani magát ezt a mutatót, ezzel itt fönt. Erről a gépkönyv nyilatkozik, erre most nem térnék ki, ezt kapcsoljuk vissza kiállásba. Ugye a hangerő egyértelmű, hát sose találnátok ki, ez egy hangerő szabályzó. Az a furcsa, hogy a skála az csak innen idáig tart, azonban magának a potinak a kezdőállása itt van, a végállása pedig ott lent, úgyhogy ez egy kicsit megtévesztő lehet, a hangerőt nem csak idáig lehet növelni, hanem jócskán tovább is. És kézi érzékenység szabályozás, gyakorlatilag a bemenő köri szűrő áramkört ezzel lehet állítani manuálisan, illetve itt a baloldali végállástól, ha az ember még tovább forgatja, úgy érzéssel, akkor egy kapcsoló bekapcsolódik, és az AVC, ez az automatikus feszültség szabályozás gyakorlatilag egy ilyen AGC funkció kapcsol be. Én eddig még nem láttam olyan R4-es rádiót, amin ez tökéletesen működött volna. Általában túlhúzza az erősítést, és torz lesz az állomásnak a vétele. Úgyhogy ennek a funkciónak a használata kerülendő, és érdemes inkább kézzel az adott állomásra szépen ráállni, és az erősítés szintjét a torzítás alá beállítani. Ez itt gyakorlatilag egy földelő banán hüvelyszerűség. És még egy kezelőszerv, pontosabban 2 kimaradt, a skála világítás, ez egyben nyomógomb és fix kapcsoló is. Tehát, hogyha ezt így benyomom,
akkor egy pillanatra ugye a skála az világít. Ha ezt benyomom és bármelyik irányba eltekerem, akkor bent marad, és a skála folyamatosan világít. Ha ismét tekerek rajta egyet, akkor kiugrik, és ismét nyomógombként funkcionál. És végül a legutolsó kezelőszerv, amiről nem szóltam egy árva mukkot sem, az maga a skála hangoló. A többi hasonló korban készült katonai rádióhoz képest itt a skála hangoló egy relatíve durvább, erősebb működésű kezelőszerv, tehát nem olyan finom, mint például a 326-os, annak egy nagyon finom működésű mechanikája van. Itt tényleg így erőből rá kell nyúlni, és meg kell forgatni az egész mechanikát, tehát egy sokkal robosztusabb készülék, és itt van a finom hangolója, ami szerény véleményem és észrevételem szerint még mindig egy nagyon durva hangoló eszköz, tehát szerintem egy ennél is finomabb hangolási mechanika szerintem ráférne a készülékre, de ez az én privát véleményem. No, akkor a készülékről, R4-esről ennyit. Annyi info még erről a rádióról, itt amiről a videó készül, hogy annyi átalakítás történt benne, hogy az összes elektrolit kondenzátort azt kicseréltem, ami kapacitás szegény volt vagy kifolyt. A 600 ohmos kimenet meg lett szüntetve, és egy 5 ohmos hangszóró kimenet került a helyére, illetve én azt az SSB-s átalakítást elvégeztem, ami azon a bizonyos cseh nyelvű oldalon van. Úgyhogy ilyen jellegű átalakítások történtek ebben a készülékben, hogy amatőr barátabbá tegyem. És a következő videó pedig arról fog szólni, hogy a rádiónak jelenleg van sajnos egy nagyon komoly problémája, ami tulajdonképpen a csövek és magának az összes fokozatnak a működését veszélyeztetné, hogyha továbbra is így használnám a rádiót. Erről a hibáról fogok majd egy rövid bemutatót tartani a következő videóban, illetve a tervezett hibaelhárítást is meg fogom mutatni nektek. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek a videót, nézzétek meg a többi videómat is a csatornán, hogyha tetszett, akkor kattintsatok a feliratkozás gombra, és mindenkinek további szép napot. Sziasztok!